Miről szól Magyar Péter titkos hangfelvétele, és valóban akkora atombomba ez, hogy a kormány lemondásához is vezethet, mint ahogy azt Magyar Péter reméli. Köszöntöm Önöket, ez itt a Feedback, én Jakab Balázs vagyok, és köszöntöm vendégeimet, Lukács Adorjánt, elemzőt, és Tóth Mátét, ügyvédet. Szervusztok! Köszöntök mindenkit! Kezdjük Szervusztok. akkor... Én is köszöntök mindenkit. Rögtön ezzel az atombombával, amit itt Magyar Péter, amikor ezt Magyar Péter belengedte, akkor ti mire számítottatok, hiszen elég nagy hype-ot kerített köré, ti számítottatok egy nagy robbanásra, és ez a robbanás ez mekkora lett, amikor nyilvánosságra jött ez a hangfelvétel? Hát megmondom őszintén, kicsit becsapottnak érzem magam. Kicsit ez olyan, mint amikor az óriás plakátok becsalogatnak egy üzletbe, és valójában nem az, nem úgy, nem annyiért fogad, és az apró betű, és minden más, hogy ez bizony nem atombomba. Tehát mondjuk atombombát még nem láttam közelről, atomerőművet igen, úgyhogy talán ez kicsit feljogosít, hogy így állást foglaljak ilyen mértékben. De hogy nem erre számítottunk, már csak azért sem erre számítottunk, mert, és nekem ez a szerencsés csillagállás a történet fölött, ami legalább annyira tanúságos, mint maga a tartalma, hogy azért egy emberként mozgósított a magát baloldaliként, vagy független objektívként, vagy bármi más ilyen divatos címke alatt azonosító média. Egy emberként állt be, ez a magát először magányos harcosként, csalódott neresként beállító Magyar Péter mögé, és hát ekkora média hype-ot, valóban ekkora nyilvánosságot az ember azt gondolta, hogy nem pazarolnak el a semmire, egy jelzőrakétára. És pedig aztán, ami megjött, először azt hittem, hogy ez egy vicc, ez egy teaser még a teljes anyagból, az bizony nem sokat tett hozzá ahhoz a képhez, ami pont ezekben a médiaforrásokban azért mind a Völner Sándor ügy kapcsán, mind általában a NER kritikája kapcsán állandó jelen van. Tehát én kicsit úgy éreztem azután a 3 perces videó után, hogy biztos azt mondják, hogy mert ez volt a bemelegítő, és ezután jön a tartalom, mert hogy nyilván részleteiben is érdemes majd belemenni, csak most így a nagykép szintjén az első benyomást mondom, hogy semmi olyat, sőt, igazából teljesen ellentétes előjellel is értékelhető, nyilván aztán az ügyészségnek és a vádnak a területére tartozó kérdéseket nyitesz ki, ahol például egyáltalán nem az a kép az ügyészségről, hogy ez egy sikeresen kézivezérelt intézet lenne, mint hogyha az lenne a videónak, tényleg nem akarok a részletekbe így belemenni, csak még mindig a nagykép szintjén maradva, az összhatása, hogy bizony pont, hogy nem, az történik, hogy itt egy kézi vezérelt ügyészség van, ahol bármit meg lehet tenni, és így tovább. Tehát most tényleg még nem a részletek beveszve el. Tehát, hogy ellenkezőleg, és akkor még nyilván nem nyitottuk, nyilván nem mentem abba bele direkt, hogy milyen egyéb büntetőjogilag szintén értékelendő lábak nyílnak ezzel ki. A hamis vád, ugye Magyar Péter az mégiscsak egy folyamatban lévő büntetőeljárásba dobta ezt be, a sokak által már most vágottként azonosított felvétel, aztán ugye a hangfelvétellel visszaélés, ugye, hogy milyen körülmények között vette fel, tehát hogy még olyan szempontból is furcsa ez, és ez a másik gondolat ehhez, a nyitóképhez, hogy az az elképesztő média hype, ami megelőzte ezt az atombombának szánt jelzőrakétát, másrészt meg az az ár, amit kockáztat ezzel Magyar Péter még jogi értelemben is, jogászként is nézve, hogy ennek még milyen következményei lehetnek ránézve is, vagy a családjára nézve, és a narratíva meg végképp az volt az elején, hogy a családját védi, és hogy azért nem is értettem akkor se, és 3-szor elolvastam, hogy a családját védi, és a családja érdekében hozza nyilvánosságra hangfelvételt. Melyik része volt a családvédelem ennek? Hát abszolút, tehát ezt azért nagyon nehéz a Rubik kockába összeforgatni ezt a két szint egymás mellé, tehát ez egy nagyon, nagyon furcsa is. Akkor is, ha minden oldal egyszínű. Akkor se jön ki. Tehát elképesztő kockázatokat vállal, teszem hozzá, és tényleg ez az utolsó példamondat, hogy ha ez ugye olyan módon kerülhet ki a kezéből ez az egész, amit elindított ez a hógolyó lavinaként, hogy bizony ez elsodorhat olyanokat is, akik tényleg ne a rébuszokba beszéljek, hogyha itt tényleg nagyon komoly dolgok történtek, és ez a csonka-bonka hangfelvétel valami óriási hivatali visszaélés, bármi ilyesmit leplez le, akkor mivel ezek közvádra üldözendő cselekmények, feljelentési kötelezettség van, ugye tipikusan
egy szűk bűncselekményi körnél létezik ez, de véletlenül ebbe beleesik, akkor itt bizony a volt feleségét, a gyerekeit, tehát ez mindenkit olyan hatásoknak tehet ki, amit azért nehéz elképzelni, hogy ezt valaki ilyen módon vállalja be. Tehát akar összeállni a nagy kép nekem, tehát ez a summary erről, hogy ez a messiásnak ez az ige hirdetése, amit ugye mindenki várt, mint a Brian életében a szent tököt, amit lehet követni, hogy túl nagy árral, túl nagy hype-al egyelőre nem látjuk azt a fejfölé emelt szent tököt, amit lehet követni, már pedig mi tudjuk, hogy ez az igazi messiás, mert mi már követtünk párat. Köszönöm, meg vagyunk. Tehát elmondtál mindent, ezzel nehéz vitatkozni. Az a kérdés, hogy mit gondoltunk először. Megmondom őszintén, hogy én nem igazán szeretem az elfogult véleménynyilvánítást, sem az elfogult politizálást. Én úgy voltam vele, hogyha Magyar Péter előáll valamivel, amin tényleg érdemes elindulni, aminek vannak új hangjai, amiből valami olyan új dolog kiderül, ami eddig nem volt más szájából hallható, vagy ami eddig nem forgott köznyelven, akkor azt gondoltam volna, hogy érdemes vele bármit foglalkozni, bár azt gondolom, hogy akkor is nekem inkább azok a gondolataim voltak, hogy milyen ember ez. Meg ha most is ennek van, ezt te jobban tudod, és jobban el is mondtad a jogi vonzatait, hogy ezzel mi történhet, vagy mi alakulhat ebből ki. Én azt gondolom, hogy ez nem, hogy kormányváltás, ez nagyon kevés arra is, hogy komolyan vehető legyen. Engem inkább az a jelenség rémisztett meg, hogy van egy, nem tudom, tömeg. Tehát van egy réteg, aki úgy váltogatja a messiását, mint más ember a sportcipőjét, tehát ilyen fél-egy éveken belül. És nekem ez sokkal ijesztőbb. Most az, hogy itt most mindenki hirtelen mindent elfogad, tehát elfogadják, hogy Magyar Péter egyébként a NER-ből jött, elfogadják, hogy felvette a feleségét a saját hitvesi ágyukba, ha lehet hinni a pletykáknak, de ha nem, mindenképpen a saját otthonukban. Elfogadják azt, hogy esetleg bántalmazta, és tehát mindent olyan érdekes, hogy most mindent hirtelen elfogadunk, minden, ami ellen harcoltunk az előző években, az most nem annyira fontos, és most hirtelen át tudunk rajta lépni, át tudunk rajta ugrani. Nekem itt tényleg pár megjegyzésem lenne, hogyha megengeditek, és egy kicsit hátrébb lépnék az egész történettől, és nem politikai oldalról szemlélném, hanem föntről úgy, ahogy van. Ha mindent, azon kívül, hogy nem hangzott el új információ, mert most tényleg jogilag, ahogy Torockai László mondta, az derült ki, hogy az ügyészség befolyásolhatatlan. Tehát a felvételből ez derült ki. Ha leszedjük a politikai oldalakat, leszedjük tényleg Magyar Pétert, és benhagyjuk azt, és akkor először ezt a szempontot nézném, hogy nekem az emberekben való csalódás sokkal erősebb ebben a történetben. Tehát, hogy én értem azt, hogy annyira utáljuk Orbán Viktor, és értem azt, hogy annyira ellene vagyunk már ennek a rendszernek, hogy csak történjen valami, na de hát hogy mondhatja azt valaki, hogy a NER ellen harcol, hogyha Magyar Péter a messiása? Tehát, hogy azt gondolom, hogy minden, és akkor kerekre teszem, azt gondolom, hogy minden olyan dolog, amit egy jobboldali embernek utálnia kell a saját oldalában, a saját oldala által működtetett rendszerben, az a Magyar Péter jelenség. Tehát minden jó érzésű jobboldali ember, akinek van önkritikája, és azt mondja, hogy márpedig ami nem működik a mi rendszerünkben, az pont az ilyen végtermék, tehát hogyha a Fidesz olajtársaság lenne, akkor Magyar Péter lenne a pakura. Tehát, hogy azt mondják, hogy Magyar Péter a harmadik út. Hát Magyar Péter a bicikli út Karácsony Budapestjén, a kis póznákkal. Tehát, hogy ez most tényleg valaki, hogy lehetne a harmadik út az, ami most vált le abból a nagy országútból, aminek én ellene vagyok. Tehát, hogy fénylő csillag, meg ilyeneket lehet olvasni, hát tényleg emberek. Hát Magyar Péter nem fénylő csillag, hanem Orbán Viktor selyemingének a leszakadt aranymanzsettája. Tehát, hogy annyira hihetetlen nekem ez, hogy tényleg tegnap még utáltam azt a rendszert, és a rendszernek a selejt termékét pedig magam fölé emelem. Hát mit éreznek azok az emberek, gondoljuk már el, aki hosszú évek óta harcol a NER rendszer ellen, aki hosszú évek óta azon álmodozik, hogy kormányt vált,
rengeteg munkája, rengeteg erőfeszítése, rengeteg idegölés van benne számáról, vagy részéről, és akkor jön valaki a NER-ből, mert megbukott, és utána azt mindenki felém helyezi? Felém, aki már 10 éve benne harcol. Tehát nekem ez annyira önpusztító, önromboló emberi magatartás, hogy ezt nem tudom. Tehát ennyire szolgalelkűek nem lehetnék lenni. Az én világomban ez úgy működne, ha én lennék ellenzéki, és Magyar Péter megjelenne arról az oldalról, amit gyűlölök, és ő maga az, amit abban az oldalban gyűlölök, a teljesítmény nélküli lehetőséghajhászás, akkor, és azt mondaná, hogy van egy felvétele számomra, ami megbuktathatja a kormányt, akkor egy jó érzésű, valamire való ember azt mondaná, hogy jó, akkor tedd le az asztalra, nem csepegtetve az egészet tedd le az asztalra, és te életbe maradhatsz. Kb. Ez. Nem az, hogy ő lesz az új messiás, hát tényleg gondolkodjunk már rajta. Az meg, hogy ez mennyire kormány megbuktathatta az ember kell. Tehát, hogy ennél azért több kell hozzá. Annyi derült ki ebből az egészből, hogy Varga Judit nem vette túl komolyan a titoktartást, annyi derült ki, hogy az ügyészséget nem tudja befolyásolni még Pólt Péter sem, és annyi derült ki, hogy egyébként Magyar Péter egy megbízhatatlan ember. Tehát, hogy bocsánat, hogyha nagyon családira vettem, meg nagyon inkább a másik oldalát vettem ki a dolognak, de nekem ebből ez jött le. Tanulság egyébként mind a két oldalon van. Tanulság az is szerintem, hogy a kormánypártnak el kell gondolkodni, hogy az értéktelen embereket mennyire érdemes pozícióba tenni. Tehát ez egy nagyon-nagyon nagy tanulság. Ha lehet kritikája az embernek a saját oldalával szembe, szerintem ez a legfőbb, hogy valószínűleg nem Fási Ádámoknak kell köszöngetni senkit sem, meg nem Győzikét, meg Kisgrófot kell felköszönteni a születésnapján, hanem jobban oda kell figyelni arra, hogy kit teszünk pozícióba. És valóban az igazi tehetségeket lehet, hogy jobban kéne gondozni, mint mondjuk a Magyar Péter féléket. Meg egyébként úgy unblock az országnak tanácsolnám azt, hogy amikor politikusra szavaznak, vagy politikus keresnek maguknak példaképként, akkor ne gondolják azt, hogy az valóban az a jó politikus, mindenképpen annak valami tiszta, lelkű, érinthetetlen, nem tudom kinek kell lenni, nem, a legharcosabbnak kell lenni, aki a saját hazájára legtöbbet tud letenni az asztalra. Tehát, hogy ez egy demagóg gondolkodás, hogy itt mindig olyan valakire szeretnénk szavazni, aki érinthetetlen, és soha nem csinált még semmi rosszat, és mindig a legtisztább, nincs ilyen. Tehát, hogy azért hazudják ezt a politikusok, hogy ők ilyenek minden választáson, mert az emberek ebben hisznek, a mesékben. Ez nem így van, nincs így. Tehát, hogy folytathatnánk demagóg módon is a beszélgetést, és mindenki megvédhetné a saját oldalát, de azt gondolom, hogy ezen már réges-rég túl vagyunk. Ma ott tartunk, hogy akkora nihil van a baloldalon, még egyszer hangsúlyozom, hogyha kiáll valaki, és elmondja, sőt, ha Orbán Viktor maga személyesen kiáll a tömeg elé, és elmondja, hogy Orbán Viktor egy akkor rá is fognak szavazni. Tehát ő is messiás lehet. Tehát ezen a gondolat mentén, amivel most viselkedik az ellenzék, arról nem beszélve, hogy olyan pofátlanságokat csinál. Nekem az is nagyon ellenszenves, és mondom még egyszer, nem zavar, ha kiderül valami olyan igazság, amiben belebukhat bárki, mert ha van olyan, tehát, hogy én sem gondolom, Sadülnek, Völnernek nem szabad semmit sem megúszni, ne hülyéskedjünk, hát van egy olyan rendszer az országban, amelyik bizonyos emberektől elveszi az otthonokat, másoknak meg féláron odaadja. Tehát, hogy igenis meg kell fogni, hogyha az én világomban lennék, akkor a lábukat levágnak, nem börtön ülnének, de hát sajnos nem abban vagyunk, úgyhogy meg kell elégedni a börtönnel, és hogyha ehhez bizonyíthatóan lesz köze bárkinek, hangsúlyozom bárkinek, akkor annak a fejét is kell venni. Hát ki kell tudni ezt mondani, nem kell demagógnak lenni. Én ezt ki tudom mondani, attól még a saját politikai oldalamat mindig különbnek tartom a másiknál. Tehát, hogy egyik nem üti a másikat. Ezért hihetetlen nekem, hogy a baloldalon miért nem az van most, vagyis nem is a baloldalon, hanem az ellenzék azon részében, aki Magyar Péterbe látja a messiást, miért nem volt nekik elég az, hogy jött egy Magyar Péter, aki egyébként áruló, aki egyébként megbukott, mint férj, mint apa, miért nem elég az, hogy adja oda a bizonyítékait, és hajtsák el a francba. Tehát miért kell őt magasztalni? Én ezt nem tudom összerakni. Sokkal őszintébb lenne azt mondani, hogy nagyon jó, köszönjük szépen, talán ha a mi világunk eljön, akkor téged mondjuk nem kötünk fel. Bocsánat a szókimondásért, de egy normális filmben ez így működne. A való életben meg úgy működik, hogy jön valaki, aki eddig köpködtem, mondom, tehát ő a NER maga. Tehát minden, amit az ellenzék utál a NER-ben, az a Magyar Péter. Most meg ő a messiás. Hagyjuk már meg, akkor mindig ez a duma, hogy hát valaminek történnie kell.
Hát érdekes lett volna Pompeiben, ezt mondták volna az ott élők, nem? Mikor kitört a vulkán, hát valaminek történnie kell. Hát nagyon kemény. Itt behoznék egy másik szempontot, hiszen Varga Judit reagált, és azt mondta, hogy Magyar Péter több mint egy éve zsarolta ezzel a hangfelvétellel. Miért nem állt elő vele? Én inkább arról az oldaláról fognám meg, hogy olyan dolgok szerepelnek ebben a hangfelvételben, ami tényleg Varga Judit politikai bukásához vezetett volna, hiszen mindketten azt mondtátok, hogy igazából egy csalódás volt, és nem pukkant akkor át ez a bomba, mint azt vártuk, hogy ez tényleg Varga Judit politikai karrierjének a végét jelentette volna, hogyha mondjuk most a kampány alatt, még hogyha Varga Judit lenne az EP lista vezető, ezt kihozta volna? Hát én továbbra sem érzem olyan falsúlyosnak, hogyha ebből a szempontból nézzük a hanganyagot se. Tehát tényleg bárhogy csűrjük, csavarjuk, van ez ugye a népdal kifordítom, befordítom, mégis bunda a bunda, ez a hangfelvétel annyi amennyi. Tehát egyszerűen nem tudunk belőle úgy igazán többet kifacsarni, és hát egyetértek, és innen folytatnám, hogy hát az már látszik, hogy nagy bicskázás nem lesz köztünk, mert hogy szemlátomást azonos oldalról értékeljük a dolgokat, és hogy teljesen progresszívan én is ehhez szeretnék csatlakozni, hogy itt azért tegyünk mindent asztalra, azt hiszem, hogy egyikünket se nevezték ki minek volt a diákhitelközpontnak a vezére, tehát egyikünket sem helyeztek soha pozícióba, ilyen értelemben teljesen tárgyilagosan tudjuk nézni, értékelvel, de tárgyilagosan az, hogy mi történt, és mi ennek a tanulsága. És valóban ugye a kérdésedre válaszként is, és egyébként is egyre inkább azt érzem, hogy az első számú kritika az, hogy itt azért olyan dolgok történnek, olyan felhígulása, bulvárosodása történik a magyar közbeszédnek, pontosan a Magyar Péter jelenséggel, pontosan a titokba felvett hangfelvétellel, a zsarolással, azzal, hogy ezek szerint egy éve, és ez egy teljesen életszerűnek tűnő mondás, ugye Magyar Péter ezzel pozícionálhatta magát, míg nem ugye elővette ezt a hangfelvételt, ez elképesztő. Tehát ez elképesztően rossz irányba mutat. Az is elképesztően rossz irányba mutat, és ezzel is egyetértek, hogy az, aki minden kritikára érdemes lehet valóban, balról is, jobbról is, hát hogy vannak olyan nerd lovagok, akik nem teljesítmény alapján, hanem mondjuk ismerettség, ez a nepotizmus alapján kerülnek valahova, na ez a Magyar Péter. És tényleg ezt emelik most maguk fölé. Ő egy jelenség. Tehát ez tényleg gyakorlatilag, ami minden megtestesít egy állatorvosi ló, tehát ami kritikára érdemes, az tényleg a Magyar Péter. És hogyha valaminek örülni lehet, hogy kivetődik valahonnan, az pontosan a Magyar Pétereknek a jelensége kellene, hogy legyen. Tehát akinek nem a zsaroló pozíciója nem lenne szabad, hogy legyen senkivel szemben, hanem egyszerűen, tehát hogy ő az, aki minden kritikai mérce szerint hát nem érdemes a párbeszédre. És az, hogy tényleg őt emelik maguk fölé, hát a Heaven Street Sevennek volt az a száma 20 évvel ezelőtt, volt egy sor, hogy Icuka minden héten más Istenben hisz. Tehát kicsit most a Magyar Péter is ilyen icukáknak, hogy most ő a heti mesiás, de hogy ez elképesztően a devolválódása és az inflálódása a közbeszédnek is, az értékeknek is, az értékhierarchiának is. Tehát az, hogy zsarol, felmerülhet ez, hogy valaki zsarol titokba felvett hangfelvétel, ami ki is derül, hogy a tartalma nem indokolja. Tehát tehát a végén, ha megméretik, és mind a két serpenyőibe kerül a mérlegnek, ugye ez a tipikus justícia mérlege, hogy az igazságszolgáltatás szimbóluma, akkor kiderül, hogy még több jogsértést követett el ez a fickó, mint amire hivatkozva ezeket elkövette. Márpedig a végén például egy nyilvánosságra hozott magánbeszélgetés hangfelvételénél ezt mérik össze. Tehát ezt a két jogi érdeket, hogy indokolt-e az a közérdek vagy nyomós magánérdek, ami miatt azt a jogsértést elkövett. Egyáltalán nem biztos. És tényleg igaz az a hasonlat is, hogyha a NER, ami a rossz a NER-be, az mondjuk egy olajtársaság lenne, akkor hát konkrétan Magyar Péter ő lenne a himba. Tehát, hogyha ismerjük a Dallasból azt a bólogató fejet, ami felhozza a nem kémiai technológiával kitermelt olajat, na hát ez. Tehát, hogy most körbáljuk a himbát, fölvirágozzuk, mint egy május elsői fájt, és körülálljuk. Tehát ez nagyon tragikus. Tehát pontosan azokat az objektív tanulságokat érdemes asztalra tenni, a konkrét ügy kapcsán is, amiket ez felszínre hoz. És ezek azért bennem egyre inkább érik az a kritika, hogy a Magyar Péter
nyilván, ha olyan dolog történne, tehát hogy tényleg olyan dolgot leplezne le hangfelvétel, amiben mondjuk egy kormánynak bele kell bukni, akkor bukjon bele, nem is kérdés. De nem ez történik. Ha akkor tényleg Rogán Antal gondolom repülőre száll, nem véletlen nem szállt magán repülőre, nem tudom, ilyesmivel fenyegette Magyar Péter. Tehát nem itt vagyunk, nem ebbe a dimenzióba vagyunk, hanem egészen más dolgokra világít rá ez a hanganyag. Csak szintén ide tartozik szerintem, ugye beszéltünk már erről, hogy hogyan devalválódik a közbeszéd, milyen szinte belső ázsiai világot nyit ez ki, hogy hangfelvétellel zsarolni aztán. Tehát, hogy szerintem ez egy elképesztően aggasztó válságtünet, és az is, hogy válik messiássá egy ilyen figura, aki gyakorlatilag mindennek a görbetükre vagy a rossz kritikája, amit eddig, vagy abból az irányból kritizálni szoktak, de hogy még egy vonal, hogy nekem az is egyre félelmetesebb ebbe a történetbe, és pontosan erre világít rá ez a legújabb fordulata a Magyar Péter ügyben, ami talán először csak nem haladta meg a barátok között, vagy egy családi drámának a szintjét, de hát már ugye túlnőtt rajta, hogy mennyire kezd kibomlani a Magyar Péterből, aki magányos hősként jelent meg a sziklaormon mögötte, naplemente és fújta a szél a haját, mint a tankcsapda énekesének szokta a szélgép, hogy ebből hirtelen egyszer csak tömegek tűntek fel mögötte, profi média, profi időzítés, hogy mennyire felépített ez az ember. És akkor pedig végképp a Magyar Péter ügynek olyan új tanulsága bomlik ki, vagy tanulságai bomlanak ki, ami messze a hanganyagon túlmutat. Ugye Földi László szokta mondani, hogy Magyarország műveleti terület, hogy olyan szabadon járnak, kérnek ittben titkosszolgálatok és külföldi érdekek, mint a prérina szél, hogy nem ez is történik, tehát az is furcsa volt, amikor ugye a kegyelmi ügy is kirobbant, pont akkor, amikor a Fidesz be akarta jelenteni a maga LP listáját, amit Varga Judit vezetett volna. Majd, ahogy közeledve most az LP meg az önkormányzati választásokhoz módszeresen kibomlik egy politikai oldal Magyar Péter mögött, hogy én már egyszerűen nem vagyok egy fóriasisakos összeesküvés elméletgyáros, de már nem tudok nem arra gondolni, és ez bőven túlnő. Most ezt olyanoknak próbálod magyarázni, akiknek el kell magyarázni azt, hogy ki számít férfinak és ki számít nőnek. Tehát azt tudod. Hát ez az aggasztó, és ez teszi különösen válságtünetté mindaz, hogy Magyar Péter sztár lehet. Tehát senkinek nem tűnik fel, hogy senkinek nem tűnik azt fel, hogy megjelent a Magyar Péter, mint termék, mondom, tegyük félre most, hogy ki baloldal és ki jobboldal. Feltűnt a piacon, mint termék Magyar Péter. Az emberek, akik hisznek benne, nem látják, hogy például egy Mi Hazánknak ehhez a gyorsasághoz, és nem gyorsasághoz, ehhez a szinthez, amit Magyar Péter 2 hét alatt megcsinált, évek kellettek súlyos munkával például, hogy most valakit mondjak. Senkinek nem tűnik fel, hogy 2 hét alatt láthattuk a Copperfield Dávidból, hogy lett Tom Jones. Tehát, hogy tényleg szupersztár a csávó. Tehát, hogy valami elképesztő a viselkedése. Nekem az is nagyon furcsa, hogy látok szelfizgető anyukákat, meg nem tudom micsoda, akik a TikTokon más se néznek, csak hogy milyen egy narcisztikus kapcsolat, és amikor velük szembe jön, akkor meg nem ismerik fel a narcisztikus férfit. Tehát ha van iskola példája szerintem, akkor ő tényleg az lehet. De kérdésedre válasz, én azt gondolom, hogy ha minden időben történik, akkor nem jutunk el idáig. Tehát, hogyha Varga Péter, bocsánat, nem tudom, miért mondta ezt, Varga Judit, igen, hát a Freudi elszólt a focista feleség. Tehát nem jutunk el idáig, ha minden időben történik. Ha Magyar Péter, amikor tudomást szerez ezekről a állítása szerint bűncselekményekről, akkor ezt jelzi és jelenti, akkor egy becsületes ember lett volna. De ő utána még vállalt munkát a NER-en belül. Tehát ő utána még azt gondolta, hogy van az a pénz, amiért csendben maradok. Hát nem, tehát hogy ezt a hazugságot, hogy Varga Judit védelmében vette fel, hát nem tudom azt az aspektus, ami szerint Varga Juditot megvédte volna ez a hangfelvétel. Tehát, hogy tényleg ez már annyira demagóg hülyének kell lenni, hogy ez valami tényleg. Tehát az, hogy valaki felveszi a férjének vagy a feleségének a legbizalmasabb közléseit, hát most, hogy maradjak a népemnél, ez a világ gázsósága. Tehát, hogy ilyet a Földön még nem láttam. Tehát, hogy azt hazudják most emberek, 100 000 ember azt hazudja, hogyha kiderülne a feleségéről vagy a férjéről, hogy egy évvel ezelőtt felvette azt, amit a legbizalmasabban mondott neki 4 szem között, és ez nem zavarná, nem válna el, az nem érdemel jobbat, mint Magyar Pétert. És ebben egészen biztos vagyok. Varga Juditról meg annyit, hogy amikor
Magyar Péter megzsarolta ezzel a felvétellel, akkor Varga Juditnak is fel kellett volna jelenteni minimum. Tehát, hogy ha minden időben történik, mindent akkor közölsz, amikor felháborodtál, amikor veled történik, akkor nem jutunk el idáig. És ezt nagyon őszintén mondom. Hogy át kell gondolni ezt az embereknek, hogy amit a múltkor mondtam a kritika nélküliségről, az az idő pont ennyire fontos tényező. Hogy akkor, amikor megtörténik, ha mindenki akkor jelzi, vagy akkor tesz ellene, vagy lépéseket tesz azért, hogy ez ne történhessen meg vele, akkor nem tartunk ma itt. Akkor a Magyar Péter egy asszonyverő. Igazad van, amúgy, bár teszem hozzá, és jogilag meg abszolút, tehát ott mindig az idő számít, tehát hogy mikor történik, mert a jogkövetkezmények is ahhoz tapadnak, de az biztos, hogy család, gyerekek, ez nehéz kérdés. És ezt teszi különösen, ezt lehet, hogy erős jelző az undorító, de legalábbis kétségbeejtővé ezt az egész Magyar Péter jelenséget, hogy mindez akkor ugye egy válófélbe lévő, azért még mindig 3 gyerekkel, tehát egy olyan szituációban történik, amit hát tényleg, nem tudom, barátok közt bulvár, tehát ilyen dimenzióba találkozik vele az ember. Tehát tényleg azért ez az aspektus is értendő és értékelendő, és nagyon-nagyon rossz tendenciát nyit ki, hogy ez az ügy el tudja érni azt a politikai ingerküszöböt, hogy tematizál, és... Szerinted eléri? Hát abban az értelemben igen, hogy az icukák, azok, akiknek meg kellett jönniük a heti istenüknek. Hát Oké, de ez az ügy azért él még most is, mert most is mi is beszélünk róla, meg mindenhol beszélnek róla. Ez már rég nem, tehát ez nem úgy kormány buktatni nem fog. Tehát ez arra alkalmas, hogy a kocsmába a Gyula meg a nem tudom, Józsi összevitatkozó rajta. Tehát most tényleg nem akarom elbagatelizálni, mert ha van olyan információ, ami egyébként nemzetbiztonsági kérdés, derüljön ki, mondom még egyszer, hangsúlyozom, én nem akarok megvédeni senkit, mindenki védje meg magát, mindig ezt mondom. De ennél többet én ebbe egyébként nem látok. Az nekem nagyon visszataszító, mondom még egyszer, hogy az ellenzéken létezők, de egyébként ez megtalálta a jobb oldalon is ez az elfogultság, hozzáteszem, tehát nem akarom ezt kikerekíteni az ellenzékre, de az ellenzék egy része most, aki Magyar Pétert követi, azt hazudják, hogyha az édesanyjuk mesélné, hogy az apjuk egy évvel ezelőtt, pedig mind a kettő rokona. Az édesanyjuk mesélné, hogy az apjuk egy évvel ezelőtt felvételt készített, és most országvilág előtt föl akarja tölteni a Facebookra. Ha azt hallgatnák, hogy a gyerekük mesélné, hogy a párjuk felvételt készített egy évvel ezelőtt, és most ki akarja rakni a Facebookra, és most azt hazudják ezek az emberek, hogy nem háborodnának ezen föl, nem ítélnék meg, akkor szégyeljék magukat, akkor nem érdemelnek jobb párt, jobb főnököt, jobb társat, mint Magyar Péter. Tényleg annyira gusztustalan ez, hogyha az én oldalamnak ez árt, akkor nem ítélem el, hogy egy kedves barátom úgy mondta, és nagyon, nagyon helyesen, hogy hát ott tartunk, hogy még szerencsé, hogy a Tolvakergetők című műsort nem liberálisok csinálták, mert akkor ma fideszesektől szabadon lehetne lopni a biciklit. Tehát, hogy egynek se lenne már kerékpárja, de hogy ez tényleg, ha vetköztessük le, úgy is egyet fogunk, tehát hogy ha levetköztetjük, és a múltkor mondta ezt a hagymát, hogy lerétegeljük, a végén ott marad az a mag. Abban úgyis csak egy van, egy igazság van, egy közepe van, úgyis egyet fogunk érteni. Tehát, hogy ne legyünk demagógok. Az is demagóg, aki azt mondja, hogy ebben a rendszerben nincs hiba, bár hozzáteszem, hogy abban is vastagon benne van az ellenzék alkalmatlansága, mert mondom még egyszer, az a hatalom, amelyik felett nincsen ellenőrzés, az a hatalom igenis megvadul. Ez nem kérdés. Azt is, hogy kiket engednek közelbe, azt is át kell gondolni, meg mondom, tele van ilyen seggfejekkel a NER egyébként Magyar Péter, viszont a másik oldalon meg tényleg az nagyon-nagyon nagy baj, és engem is elszomorít, aki vágyom rá, hogy legyen egy normális ellenzék, mert mondom, hogy ez nekünk is jó. A másik oldalon már elég messiásnak Magyar Péter is, az szörnyű. Tehát az mindent elárul, hogyha a baloldalnak az utolsó reménye Magyar Péter. Nézzük meg akkor a hangfelvételnek a konkrét tartalmát. Ugye azt hallható, hogy Rogálnék javasolták, hogy mit húzzanak ki a nyomozati anyagokból, de ezt az ügyészség meg nem tartotta be, és ugye itt említették is, hogy Polt Péternek nincsen elég hatalma ahhoz, hogy ezt elérje. Ez az ügyészségnek a függetlenségét bizonyítja, vagy magát a rendszernek a romlottságát, hogy ez a kérdés egyáltalán felmerül? Jogilag szerintem semmit nem bizonyít. Tehát, hogy az van a felvételen, és majd utána az ügyvéd úr ezt kifogja. Én azt tudom elmondani, amit a Spárban beszélnek a chipses pult előtt az emberek. Tehát jogilag
az, ami a felvételen van, semmit nem bizonyít, az arra bizonyíték, hogy Varga Judit mit mond erről, még azt sem bizonyítja, hogy mit gondol. Tehát, hogy azt gondolom, hogy jogilag a következő lépés az, hogy Varga Juditot beidézik, és megkérdezik, hogy értette ezt, amikor ezt mondta. Ő pedig el fogja mondani, hogy beszélt minden, csak Magyar Péter hagyja békén. Tehát, hogy az most mennyire igaz, vagy mennyire nem, azt nem tudom, mindenki döntse magába, de kiszámítható, az egészen biztos. Tehát ezt úgy hívja, azt hiszem a jog, hogy közvetett bizonyítékot alátámasztó közvetett bizonyíték. Hát, ha egyáltalán azt megügyi azt a mércét. Azért mondom, hogy ez a legsúlyosabb esetben is. Tehát, hogy jogilag nem hangzott el, vagy ez nem bizonyítja, hogy az ügyészség milyen. Az biztos, hogy megint csak Toroczkaival, már tényleg azt fogják hinni, hogy mi az Ákos vagyok. Egyébként Toroczkaival nincs bajom, mínusz Novák előtt, mert vele annál több, de tényleg azt bizonyítja, amit Toroczkai mondott, hogy sajnálja, de ebben az van, hogy az ügyészség érinthetetlen. Ez pedig a Fidesznek inkább jobb, mint rosszabb. Igen, és azt gondolom mindenvé vált, hogy amúgy meg ez egy nagyon helyes megközelítés, tehát az emberek a chipses pult előtt tökéletesen látják a súlyát, és valószínűleg ez lesz hosszú távon ennek az egész Magyar Péter jelenségnek a valódi értéke is. Tehát amikor lecseng a hype, és kiderül, hogy ez ennyit tud, és hogy hiába bögdösik, mint az egyszeri mémmel a bottal nem fog már ezt többet ki sajtolni magából, hogy bizony, tehát hogy egyáltalán nem. Az érzékelhető, hogyha van valaminek politikai dilemmája, belső örlődés, az kiderül ebből a hanganyagból, hogy ugye probléma volt belőle a Sádl jelenség, hogy probléma volt az, hogy ugye ez kirobbanhatott nyilván, hiszen ez minden politikai pártnak, oldalnak árt. Tehát de ha ezt lehántjuk, ha maradunk a hagyma hasonlatnál, ami jogilag értékelhető marad ebből a hanganyagból, az bizony tényleg elég kevés. Tehát egyáltalán nem az derül ki, sőt, szinte az ügyészségre, én nem büntetőügyekkel foglalkozom, úgyhogy nekem az ügyészséggel nincs nagy kapcsolatom. Én, hogyha ilyen értelemben is a chipses pult előtt állok a Spárba, szinte megnyugtató, hogy tehát az ügyészség alapvetőleg teszi a dolgát. Az az ügyészség, ami még jogi természeténél fogva legközelebb van a kormányhoz. Tehát ez mindenhol így van az Egyesült Államokban is, és még az sem áll olyan politikai befolyás alatt, hogy ne amiatt följön a feje a politikai kormányzati vezetésnek, hogy lényegében arra panaszkodjanak, mert a hanganyagban ez történik. Hogy sokkal inkább probléma, és az ügyészséggel ezt érdemes összevetni, ugye a magyar bírói karnak az elfogultságát, ami aztán igazán nem jobbról áll fenn, hogy ott ugye mik történnek, ott milyen ítéletek születtek, például ugye közel vagyunk a kegyelmi botrányhoz, annak is méltatlanul háttérbe szorult mellékszál az alapul fekvő ítéletet. Nem az, hogy kinek adott a Novák kegyelmet, meg hogy adta a kegyelmet, hanem az, hogy születhetnek ennyire enyhe ítéletek a Helsinki bizottságok által érzékenyített, kommunista rutinokból gazdálkodó, sokszor abból a személyi állományból itt maradt magyar bírói karba. Ha összevetem a magyar bíróságokkal kapcsolatos problémákat, ami nekem személyesen is sok van, és az, ami most kiderült az ügyészségről, amiben nekem is egy lépés távolságom van, hiszen nem találkozok az ügyészségi munkával, akkor szinte azt kell, hogy mondjam, hogy az ügyészségnek ezek alapján az én szempontomból tényleg szigorúan csak a Spárban chipses pult előtt állva még jobb a reputációja, mint amit én a saját bőrömön az igazságszolgáltatás elfogult egyes bírók esetén, tehát nem akarok általánosítani, de egyes bíróságok esetén politikailag motivált, befolyásolt dimenziókba tapasztalok. És szerintem ez az, amiről megint csak érdemes lehet beszélni, és itt is az ügy kapcsán, hogy van egy nyilván első blikre vonzó családi drámából politikai, közéleti témává dagasztott, nem véletlen hoztam be ezt a titkosszolgálati szálat, nagyon gyanúsan erősített kívülről, ha nem is generált, de erősített ilyen nem tudom, bulvárbomba, de hogy mintha nem beszélnénk fontos dolgokról, vagy lényeges dolgokról ezek mögött, mert hogy abban, és ez megint az, hogy igazság egy van, hogy abban valószínűleg nagyon egyet fogunk érteni, nagyon sokan, hogy az egész végrehajtói, úgy, ahogy ezt megörököltük a rendszerváltásra, meg kialakult 90 után, az egész végrehajtói bagázs az úgy rohadt, ahogy van. És az, hogy végre van egy Wölner-Sádl ügy, annak igazából szerintem mindannyian örülünk, és annak is örülünk, hogy tisztuljon ez is kifele, hogy mondjuk a magyar Péterek tisztuljanak kifele a NER-ből, tisztuljanak kifele ezek az ügyek, és az ilyen visszaélésszerű rendszerek, mert hogy ezek ugye önálló alrendszerekké váltak, ez az egész végrehajtói dimenzió, ami egy
rákfenéje volt, ha felsoroljuk, hogy mi probléma Magyarországgal 90 óta, tehát mik azok a hozott problémák, az egyik hozott probléma az pontosan ez a végrehajtó dimenzió, és hogy arról érdemes beszélni, hogy igenis, nagyon jó ez, hogy történik, erről beszélünk, de nem erről beszélünk, hanem egy akár self-made man, akár kívülről épített Magyar Péternek a politikai előrejutásáról szól ez az egész történet. Ez pedig én nagyon aggasztónak tartom, mert hogy nem ez a fontos beszédtéma, és tényleg nem azokról a fontos dolgokról beszélünk, amiből viszont van sok. Tehát azok a valódi társadalmi kérdések, és ezekre nem mutat rá a hanganyag, nem mutat rá a Magyar Péter jelenség, és nem mutat rá, egyre inkább úgy tűnik, az a politikai agenda sem, amit Magyar Péterre építenek. Említetted, hogy ugye büntetőjogász vagy. Gondolom, hogy pont nem. De gondolom, hogy hallottál már felvételeket, amiket operatív nyomozás kapcsán vesznek fel, lehallgatások, stb. Persze. Tehát, hogy nekem ez a felvétel arról árulkodik, hogy nem szerénykedtek. Tehát az információkat nem tartották vissza, tehát maga a felvétel, amit elmond kérdésedre válaszol, az az, hogy Varga Juditba a rafináltság legkisebb szikrája sincsen, mert aki ennyire egyszerű, hogy nem szúrja ki, ez az idióta vezeti az egész beszélgetést, tehát olyan szinten vezette a beszélgetést, hogy Amerikában szerintem már súrolna azt a határt, hogy ő vette rá a bűncselekményre szinte, tehát hogy konkrétan olyan szinten vezeti, és hát, ha most nagyon ítélkeznek, akkor a Varga Judit se érdemelt jobb férjet, mint Magyar Péter, hogyha ezt megharapta. Hát mindesetre szájába adott mondatot. Hát de ne hülyéskedtem, most ezt valaki meghallgatja, ez olyan szinten van vezetve, hogy a lakótelepen annak idején a legjobb barátomat megkérdeztem volna, hogyha elkezd ilyeneket kezdeni, hogy te úgy rendőr vagy mi van veled? Tehát, hogy ez annyira azt mondtad, gáz, hogy jól mondtad, épp kimentem, tehát ilyen típusú, tehát hogy teljesen arról, tehát hogy annyira, hogy igen, de, és mondta, hogy nem volt abban semmi rossz. Igen, de említetted, hogy nem tudom, és akkor itt van Varga Juditnak azt kellett mondani, hogy ember, veled mi van? Meg hát teljesen igazad. Egész egyszerűen nekem ennél többet nem mond el, hogy Varga Judit nem volt a helyzet magaslatán, de éppen, hogyha az ellenzék tematikáján alapulva megyünk végig ezen, hát ha nem volt a helyzet magaslatán, akkor ez a felvétel, ez ennyi. Abszolút volt. Tehát, hogy konkrétan bele van adva a szájába a szó, és hát mondjuk itt, ha vicces akarnék, akkor mondaná, hogy először egyébként nem ezt a felvételt ígérték Varga Judittal kapcsolatban, kicsit csalódottak vagyunk, de tényleg nem akarom elviccelni, mert ennél komolyabb a téma. Én nem szeretem azt, hogyha elvitatják emberektől, hogy nekik nem jó. Én nem szeretem azt az általában kormányoldalról tolt narratívát, amikor megmagyarázzuk azoknak az embereknek, akik nem érzik jól magukat ebben a rendszerben, hogy már pedig neked jó. Én ezt utálom. Tehát, hogy ezen én föl tudom magam mérgelni. Tehát nem szeretném elvenni senkinek sem azt az élményét, hogy esetleg most azt érezhesse, hogy végre oda került, hogy bármi kiderülhet. Nekem ezzel nincs van. Nekem azzal van bajom, hogy az informátort, aki egyébként maga is neres, sőt, mondom még egyszer, minden, amit egy jobboldali embernek gyűlölnie kell a saját oldalába, annak a végterméke Magyar Péter. És én azt nem értem, és azt nem viselem el, hogy ezek az emberek, akik arra vágynak, hogy legyen kormányváltás, azok miből gondolják, hogy ezt egy nerről leszakadt farzseb fogja intézni, és hogy az jobb lesz. Tehát, hogy nekem ezek aki egyébként az ő szavazóikat darabolja tovább. Abszolút, arról nem beszélve, hogyha most megint csak a balos demagóg gondolkodás mentén megyek keresztül, hát akkor vehetjük úgy is, hogy ebben a rendszerben viszont az előző rendszer által beépített panelek meg dőlnek kifele sorba a szekrényből. Tehát, hogy mondhatjuk azt, hogy Völner Sadül ügy, de Völner Sadül előzetesben van, míg Ceglédi a Pozsonyi úton iszza kapucsinóját. Tehát, hogy akkor most hol is vagyunk? Tehát, hogy akkor tegyünk már rendet ugyanezen tematika alapján. Szerintem nagyon jó, hogyha kiderülnek olyan dolgok, amik egyébként bűncselekményekre utalnak. Nagyon jó, hogyha ezeket kivizsgálják. Ha ezeket lehet bizonyítani, akkor igenis hújjanak fejek. Én nem mondom, hogy nem, de az, hogy egy asszonyverő felvételt készítő, a hitvesi ágyban felvételt készítő ember hős lehet, az azt mutatja nekem, hogy egyébként az ország egy bizonyos rétege nagyon a padló alatt van.
És itt Máté, te mondtad a tisztulást. Ugye Bajer Zsolt azt mondta, hogy 10 éve tudják, hogy Magyar Péter hogyan bánik a feleségével. Hogyha ez igaz, akkor hogyan kerülhetett ilyen pozíciókba, és miért nem vetette ki magából a rendszert, hogy erről 10 éve Bajer Zsolt elmondása szerint tudva levő? Jogos felnyitás, és pont amikor jöttem ide fel, akkor olvastam ezt, és a Hont András reakcióját rá, aki ezen nagyon ki is rohant. Nyilván mindig a mértékben van a kulcs. Tehát ugye, hogy Ernst Jünger mondja a látomásos parabolájában, a márványszirtekenben, amit én nagyon-nagyon szeretek, járatlan utakon könnyen elveszítjük a mértéket. Ugye nem tudjuk, hogy itt azért ez a tudomás, ez mibe merült ki? Tehát tényleg az, hogy itt fizikai bántalmazás van, vagy csak annyi, hogy van egy narcisztikus ember, aki hajlamos a kamera környékéről elkönyökölni a saját feleségét is, tehát hogy mit akar ez a 10 éves élmény, de az viszont mindenképpen az oldala, az tanulságos, és ilyen módon intő, hogy itt bizony pont megint az idő. Tehát, hogy jobb emberismeretre van szükség, és az mindenkinek nagy tanúság, hogy legyen ebből az ügyből is. Tehát, hogy az olyan módon, nepotista módon épített, arra alkalmatlan emberek, akik előre kerülnek, és ami ennek Magyar Péter is egyre inkább tűnik, és pont azok által a lépések által tűnik annak, amiket maga lép meg, hiszen az általa nyilvánosságozott hangfelvétel, az által adott magyarázatok, a saját szintén nagyon ellentmondásos viselkedése, ahogy egyébként ő vagdalkozik, oda szúrta a Mi Hazánknak szatellitpártnak nevezte, közben meg, ha már ugye szólt a Mi Hazánkról, pont a Fiszter Zsuzsanna az, aki ezt az egész Völner Sadl ügyet elkezdte. De ez nem volt jó, mert nem egy Neres mondta. Igen, valószínűleg ez a történet, de közben odaszúlt a Dezső Andrásnak, tehát tényleg egy ilyen narcisztikus ember vagdalkozásának tűnik. Kicsit Márki-Zay Péter kettőnek tűnik, akit ugye sokszor szintén hatalmas médiaháttérrel pakoltak előre és tereltek ezt irányba. nem hagyhatom nára. De alkalmatlannak tűnt nagyon sokszor arra a szerepre, hiszen a sajátjainak szúrt meg az egy másik kérdés, de a Márki-Zay azon kívül, hogy egy nagyon jó alap a mémgyártásra, hát azért ne hasonlítsuk össze Magyar Péterre, Márki-Zayról nem tudom, hogy megverte a nejét, nem tudom, hogy felvételeket készített róla. De Magyar Péterről tudjuk, mert hiszen... Nincs ilyen hír sincs. Tehát, hogy Márki-Zay, amiket mond, sokkal több órányi anyagot lehet tőle ismerni, mint Magyar Péterről. Magyar Péterről azt lehet tudni, hogy Neres munkákban vett részt, miután saját bevallása szerint most már kiderült, tudomása volt visszaélésekről, mégsem utasított el ezeket a munkákat, nem állt a nyilvánosság elé. Neres munkákból élt, hétfőn, kedden kiállt, és azt mondta, hogy a NER rossz, ő lesz a főügyész. Tehát, hogy ezt tudjuk róla. Márki-Zayról azt tudjuk, hogy jobb világot szeretne, nem szereti egyébként a Fidesz, de szereti az értékes embereket. Azt tudjuk róla, hogy nem tudta, hogy bűncselekmény külföldről dollárt elfogadni. Tehát, hogy egy csomó olyan dolgot tudunk róla mondani, ami amúgy így megütögetjük a vállát, és azt mondjuk, hogy de cuki vagy. Tehát, hogy őróla nincsen ilyen információnk, nincs ilyen élményünk vele szemben, mint Magyar Péterrel szemben, aki, mondom még egyszer, megjelent, mint Copperfield Dávid, és 2 hét múlva pedig már Tom Jones volt. Igen, tehát, de nem pont Magyar Péter a szegény ember Márki-Zay Péterre? Tehát, hogy egy még gyengébb... Nem, Magyar Péter a lélektelen emberek Márki-Zay Péterre, maradjunk annyiban, mert az, aki esélyt sem ad annak, mondom még egyszer, minden ilyen hírt, mint ami arról szól, hogy Magyar Péter bántalmazta Varga Juditot, kétkedéssel kell fogadni. Azért, mert egy gyanúsításról beszélünk, és az ártatlanság véleme megilleti Magyar Péter. Na de hát, hogyha annyira kétkedünk benne, hogy kritika nélkül elutasítjuk, akkor K. Endrék vagyunk. Csak egy másik szinten. Tehát, hogy ne hülyéskedjünk már, hogy az nem lehet, hogy én azt szerint ítélem meg, hogy zavar, hogy a szomszédomba agyonütötték azt a nőt, hogy azok mondjuk adott esetben cigányok vagy fehérek. Tehát nem lehet így, hanem hogyha van egy értékrendem, akkor engem zavar. És hogyha hallom, de nem voltam tanúja, akkor nem azt szerint fogom eldönteni, hogy hiszek-e annak a nőnek, hogy cigánya vagy fehér, hanem megadom a lehetőségét, és mindenképpen szeretném, hogy kivizsgálják. Tehát hogy én azért elutasítom, mert az éppen most nekem nem használ, azon kívül meg elmondom, hogy jelen állás szerint teljesen mindegy, hogy ez igaz-e vagy sem. Én nem is értem ezt, hogy lehet azt felhozni védekezésként, hogy valakit elkezdünk egyébként lejáratni, és most nem akarok magammal szembe menni, de ez az igazság. Mi köze van ahhoz, hogy egy Neres lett
égi csillag a baloldal egy részének ahhoz, hogy ő bántalmazta a feleségét, vagy nem. Ennél sokkal rosszabb a helyzet. Hát minden, amiért az emberek ellenzékben összeállnak, minden, amiért az emberek panaszkodnak, hogy a gyermekei külföldre akarnak menni, minden, amiről beszélnek, hogy maffia kormány, hogy nem tudom, mi van, annak az a végterméke Magyar Péter. Ez sokkal előbbre mutat annál, hogy történt-e bántalmazás családon belül, vagy nem. Még egyszer mondom, Varga Juditnak, hogyha volt ilyenje, időbe kellett volna szólni. Ez csak, bocsánat, egyetlen mondatreakció. Egyetértünk a fokozatbeli különbségbe is MZP és Magyar Péter között. Én ezért érzem azt, hogy kicsit ez a mondás igaznak tűnik, hogy és mindig minden egyre jobban rosszabb lett, hogy azért, tehát tényleg egy szinttel még lejjebb érkeztünk Magyar Péterrel, mint messiással. Ugye van ez a mém, hogy az MSZNP-től indultunk, lett MSZP, MZP, MP. Kíváncsi vagyok, ki lesz az M, aki a következő körben még lejjebbről jön. Csak P az megvan, Péter. Péter, megvan. Viszont a másik fele, hogy azért az is álságos, és ebben tényleg nem megyek már bele az idő rövidsége okán is, hogy ha nem is feszegetjük ezt a családon belül erőszakszálat, mert nem tudjuk, hogy mi történt, azért az, hogy azok, akik erre nagyon érzékenyek szoktak lenni a baloldalon, a mérőveráig, azok csak egy cinikus közleményt tudtak kiadni a volt miniszterasszonnyal szemben, azért az is egy álságos gyakorlatra mutat rá, és pontosan arra, mint hogyha politikailag lennek fogjulejtve fontos témák, és ilyen az családon belül erőszak is. Az igazi arcuk ezeknek az embereknek. És akkor visszatérnék még oda, hogy képzeljük már azt a barom arcút, már bocsánat a kifejezésért, aki azt mondja a Mi Hazánkra, hogy ez egy Fidesz pénzelte, Fidesz csinálta párt, valójában a Fidesz szatellit szervezete, amelyik azt mondja tehát egy véresen ellenzéki újságíróról, hogy fideszes propagandista, de önmagáról mindenesről azt mondja, hogy ő ellenzéki. Tehát, hogy megvan. Tehát, hogy ez annyira abszurd, és az emberek ezt kritika nélkül fogadják. Tehát, hogy ez az ijesztő benne, hogy a Mi Hazánk az fideszes, a ellenzéki újságíró, aki egyébként ezt az ügyet, amiben ő most fürdik, felgönyörítette és leírta, az propagandista, de ő maga, aki tegnap még abból élt, hogy utalt neki a Fidesz, az pedig ellenzéki. És még arra kérlek titeket, hogy nagyon röviden reagáljatok arra, hogy Magyar Péter azt mondta, hogy egy 100 fős jogi csapat segítségével bíróság elé fog mindenkit állítani, aki valótlanságot állít róla. Itt egy megfélemlítés zajlik, vagy ahhoz, hogy valaki tényleg szembeszálljon a Fideszhez, szükség van egy ilyen jogi védelemre, hogy ne legyen egy karaktergyilkos. Ez egy ultrahangkép, hogy maradjunk stílszerűek arról, hogy mit várhatunk a megszületendő Magyar Pétertől majd. Egyetértek, kicsit ez olyan, mint amit maga az itteni ellenzék szeret mondani arról, hogy ami Lengyelországban történik, és ott azért elég durva dolgok történnek most, és politikailag, morálisan is aggasztók, hogy az lesz majd itt is. Van ebbe egy ilyen várakozás, és a másik meg, hogy kicsit fordítva ülünk a lovon. Tehát az, hogy itt 100 fős jogi csapatokkal ilyenekkel lehet dobálózni, mi ilyet nem nagyon láttunk. Én olyan nemzetközi perekbe vettem részt Washingtonban, nagy ügyekben, állam kontra állam, ahol mondjuk összesen 6-8 jogász mozgott. Tehát aki ilyet mond, és még ha túlzás is van benne, az pontosan azt a nagyon nagy felkészültséget, azt a konstruáltságot mutatja, azt a támogatottságot látja, felsejlik a háttérbe megint a titkosszolgálatok világa, ami abszolút nem a magányos hős a sziklán és fújja a szélgép és lobog a haja, hanem itt valami sokkal konstruáltabb, sokkal mélyebb, sokkal nagyobb forrásokkal rendelkező erő, amit most felcsillanni látunk. Én nem szeretném elvenni Magyar Péter szuperhős élményét, távol álljon tőlem. Tehát mennyire lehet komolyan venni valakit, aki azzal fenyegetőzik, hogyha valaki rosszat mond rám, akkor 100 ügyvéddel fogom feljelenteni. Tehát, hogy ügyvéd úr, mennyire lehet komolyan venni valakit, aki 100 ügyvéddel fenyegetőzik. Tehát amerikai perekben is, amikor már van egy tucat, az azt jelenti, hogy dollármilliárdokról van szó, de ő neki hát szerintem nem akarom bántani a szakmát, lehet, hogy nincs 100 jó ügyvéd az országban egyébként, azért egy kis ország vagyunk, 100 jó asztalos sincsen szerintem, tehát hogy bár most elmentünk, nem akarok senkit se sértegetni, de mennyire lehet komolyan venni egy embert, aki a tüntetés kellős közepén azt állítja egyik bevezetendő pontjaként, hogy a propaganda eltörlése, a szólásszabadság visszaállítása, majd közli, hogy az az ember, aki esetleg olyat ír, ami neki nem tetszik, az propagandista, és egyébként, ha valaki olyat mond, ami neki nem tetszik, az pedig 100 ügyvéddel fenyegeti. Hát tényleg komolyan mondom, hogy
hogy lehet komolyan venni? Tehát, hogy nem, Magyar Péter, tegyük félre, ez olyan, mint az Osváth ügyben, tegyük félre, hogy Osváth Zsolt mit követette, vagy mit nem, hanem a kritika nélkül elutasításról beszélek, hogy mennyire ijesztő, hogy Osváth Zsolt ügyében a influencer tüntetés után pár nappal a félország K-Andrévé vált, és kritika nélkül mentette fel Osváth Zsoltot, anélkül, hogy ismerne bármit ebben, mert az ő oldalának ez a jó. Mennyire lehet azt komolyan venni, milyen ember az tényleg, nem tudok más kérdezni, nem akarok személyeskedni, de muszáj vagyok. Milyen ember az, akinek az a Magyar Péter jelenti majd a szabadságot, meg a diktatúrán kívüliséget, aki azt mondja, hogy aki neki ellentmond, a 100 ügyvéddel jelenti Már fel. most fenyeget a legelején. Te mondom, ez az ultrahangképe, láthatjuk, hogy mi fog megszületni. Erről van szó. Utolsó félmondat, tényleg nem több. Azért látjuk ebbe a 100 ügyvédben, sokszor ugye az egy ügyvédnél a 100 ügyvéd nem lesz több, tehát nem tud hozzáadott értéket mondani, úgyhogy pont ez kicsit rávilágít a Lufira is, hogy mint a kezdenek idurranni. Ez a klasszikus Chuck Norrisos, hogy ugye hány fekvőtámaszt tudsz csinálni, az összeset. Tehát kicsit ilyen volt ez a 100 ügyvéd is. Nem több a 100, mint az egy. Azon kívül nagyon örülnék, hogyha Magyar Péter mondaná valami olyat, amit eddig már nem mondott el másik 300 ember a borozóban, de most halál komolyan mondom. Abban viszont remélem, hogy mi újakat tudtunk ma mondani. Tóth Máténak és Lukács Adorjánnak köszönöm szépen, hogy itt voltak. Köszönöm a kívást. Köszönjük szépen. Önöknek pedig a figyelmet köszönjük, ez volt már a Feedback, a Hit Rádió hírelemző műsora, és arra kérem önöket, hogy a kommentek között fejtsék ki a véleményüket, de ezt minden esetben kulturált módon tegyék. A mikrofonnál Jakab Balást hallották, viszontlátásra.